Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Üdv mindenkinek, sziasztok! Itt vagyunk egy kicsit hűvösebb napon, és egy nagyon érdekes vállalkozásba vágunk most bele. Ugye keressük az ország leggyorsabb és leglendületesebb futárját, és majd taxiját is. Na most a futárokból itt van az első kettő, és nektek jobbra, nekünk a bal oldalon egy Suzuki-val fogunk kezdeni, egy 1.3-as Suzuki-val, aminek nagyon érdekes története van, hiszen a tulajdonos sofőrsegély szolgálatot üzemeltet vele, és volt egy olyan napjuk, amikor hát kiesett aluluk egy autó, és ez az első volt, amire így ráütött, hogy ezt megveszem vidéken, mert 100 rongy, gyorsan, hogy legyen valami estére. Úgyhogy így indult a történet a kis Suzukinak. Azóta egyébként kilakatolta, 2 nappal ezelőtt került bele új motor, tehát hogy igazándiból mondanám azt, hogy új, tehát egy használt új, frissen kapjátok a rendezvényt, új kuplung van benne, minden rendben van bele szedve, és úgy fogalmazott, hogy bírja a rázókövet, és csaphatjátok neki. Belenéztem a listánkba egyébként, hát 10 fölött van már a Suzuki-s menésünk, mentünk már mindenféle Suzukikkal. Gyakorlatilag ez a 46-os időtől az 57-es időig bezárólag minden van. János, én arra emlékszem, amikor ez még kupás versenyautó volt ez ralliba is sok helyen. Rallycrossoznak vele, és egy olyannal mentünk, az a csövezett, egy ugyanilyenből mentünk ez a... Az 57, akkor az lenne a target, hogy a versenyautót megzavarni a futárral? Hát csak nem zavarja meg, mert akkor baj van a versenyautóval. Az jó lenne. De az ugye ez a junior kupába készül? Igen, junior kupa. Csak azt hiszem az 1 literes volt. Igen. Nagyon rég azért volt. ez 1.3. Hát, az más idegesség. Csabi, neked valami kötődés a remek Suzukihoz? Nem sok, hál' Istennek. Vagy micsoda? Nem. Én mentem Suzuki kupába, de már nem ilyen. De már nem ez volt a forma. Nem, de kíváncsi vagyok, mert ugye ezek az autók, amik mindent kibírnak. Igen, tehát elvileg ez arról híres, hogy ez gyakorlatilag elpusztíthatatlan. Hát pont ezért valószínűleg jó választás futárnak, mert hogy abszolút. Igénytelen és cserébe mehet. keveset fogyaszt. Igen. Azt tudom, ugye volt ismerős, aki annó dolgozott ilyen Suzuki szervizbe, ilyesmi, de mondta, Tönkre hogy ment. például Nem volt új autóknál mondjuk, ha riasztót kellett beszerelni, vagy ilyesmi, azért a fúrót nem kellett túlterhelni, tehát hogyha oda raktad, és kicsit jobban rádöltél, beszakadt. Tehát, hogy anyagvastagság azért az nem volt olyan nagyon... Hát könnyű. Nem véletlen könnyű, igen. Tehát azért ez még nem az 5 csillagos Euro NCAP-ról híres, de nem baj, hát itt nem is azt akarjuk kipróbálni. Játszátok le, és akkor aki kezd, az majd melegítse meg jól. Az időjárásra való tekintettel. Menjen János, látom, hogy fázik. Fázik, hadd üljön bele. Kapcsolatban a fűtés nem számít. Ja. Jó, melegítgessed meg nyugodtan. Ja. Van benne porraloltó, az egy jel. Az nem neki van, hanem amikor mentenek valakit, vagy a részeget le tudják fújni. A tulajt. Nagyon menőnk vagyunk. Szóval ilyen sofőr segély igen, és van neki neve, Szilaj. Szilaj? Aha, de jó. nagyon agresszív. Az autója Szilaj? Én úgy tudom. Nagyon menő. De ez egy jó, gyors döntése. Kell estére egy kocsi, vegyünk valamit. Az mi? Így kell. Hát ugye annó, mikor a Swift Cup ment pályán is, ugye akkor ezek az 1.3-as motorok a bontókból azért nagyon fogytak. Igen, kellett azért. Elváltogatták, és akkor pukkantak szét a motorok. Megtanultak forogni. Valami kis rezonanciát vélek felfedezni. Rezonancia az mindig lesz. Azt mondta a tulaj, hogy majdnem 100-at megy 2-esbe, és a 3-ast annyira nem szereti, úgyhogy igazándiból lehet, hogy nem is kell használni. Csak az egyenesbe. Ráhajítod. Egyébként az a jó ezekben az autókban, hogy tényleg egy elfogadható menetdinamikával rendelkezik, és egy nagyon olcsón fenntartható autó, mert minden idézőjelben azért fillérek hozzá, tehát... Talán még mindig van alkatrész, mert ugye ebből annyi igen, volt. Rengeteg. Igen. Ez ilyen első autónak tök jó lehet most fiataloknak, igen. Nem? Hát igen, egyedül ez a biztonság kérdés, ami aggasztó egy picit, igen, de abszolút. Enni nem kér, olcsón fenntartod, alig fogyaszt, úgyhogy ilyen szempontból mindenféleképpen. Volt belőle automata, és tudom, a sérültek nagyon sokan azt veszik, igen? Mert abból is ez a legolcsóbb átalakítható megoldás gyakorlatilag a magyar piacon, volt valami egyszerű automata belőle. Volt egyébként, annó még
mint első nyugati autón nézegettünk, mikor a Lada rendelés, még a Merkurba le lett mondva, nézegettünk, hogy egy jó Swiftet, és voltak ilyen svájci importos, ilyen 1.6-os automata, összkerékhajtású, az nagyon nagy királyság volt. Hát volt ez Subaru Justiként, és akkor igen. Az volt az igazi, akinek már Subaruja volt. Igen, úgyhogy, de aztán végül nem ugrottunk bele. Úgyhogy. Na hát fölállt Jánosunk a rajthoz, megduddantotta a rendezvényt. Ellőtt. Figyelj, nem ment rosszul el. Ellőtt. Tehát azt kell mondanom, hogy... 50-nel sikerült átszakítani a fotocellát. Mostanában nem olyan régen voltak olyan autók egyébként, amik alig érték el az 50-et. Tehát nem volt 0-60-as időnk. Nem. Ilyen fizikailag nem volt. Hát van, ami meg majdnem elérte a 100-at, nem? Bizony. Vagy van, amelyik volt, átlépi a 100-at. Sikánba bízom nagyon, hogy ott nem kell nagyon sokat fékezni, meg semmit. Nem, szerintem átmegy mindenen. Igen. Lendületes sikán, igen. Úgy. Figyelj, meg fogja szeretni. Biztos vagyok benne, hogy ilyet is akar majd. Figyelj, jó, nem dülöngél olyan nagyon. Hát azért dölöngél. Ha szükségetek van sofőrre az éjszakára, tudok egyet? Általában későn alszik el, úgyhogy sokáig ráér. Csak hajnalban ne hívjátok. Akkor... Az a baj, nem a reggelek embere. Az kapufa. Úgy érzem, hogy itt, ha a váltóval voltak az épp fennakadásai ezzel a harmadikkal, igen. De majd biztos tájékoztat bennünket róla, hogy mi a helyzet. Hát igen, azért gondolom ez ilyen éjfél pluszos munkaidő. Hát igen. Kemény. Figyelj, olyan vészesen nem tolja az elejét. Nem, ráfekszik, de szépen befordul. Teljesen jól elfordul itt szemre. Na, hallgassuk a hallgatnivalót. Majd ha alakul. Időmérés. Első kör. 56,728-as ezred. 56,728. Teljes idő 1 perc 48,037-es ezred. 1 perc 48,037. János, hát azt kell mondanom, hogy 3 tizeddel megverted a versenyautót. 56 728. És ebben még maradt? És figyelj, anyám még Ford Ka előtt van pont, úgyhogy meg utána jön rögtön ez a Swift csövezet. És a amatőr driftes... A C180 pistaféle drift. C280. Jó, de hát az csak keresztbe mentünk. Már mondjuk ez igaz. Na jó. Jó, de a Ford F150 Raptor. F150 Raptorral. Hát úgy is mentem vele, mindenen át. Na mesélj, milyen? Igazából maradt benne, mert itt hallottátok, gondolom, hogy a harmadikkal küzdöttem. Az új körnél lett egy kis baj. Hát ott kétszer se vette be a 3-as, vagy legalábbis olyan furcsa a kar, és ugye nem akartam beerőltetni volna, hogy mégse pukkantsunk el egy új motort, hanem ez nem, most ez az. És akkor ilyen. Tehát itt a lendületes részen maradt, tehát a kétkörös időben szerintem még van bőven. Alapvetően tényleg ez, hogy mindenen átmehetsz. Valószínűleg ugye a gumi miatt egy kicsit jobban billeg a kanyarokba, tehát az iránytartás az, amit mondjuk így megszoktunk, de cserébe így, ha kicsit erőlteted, bemegy mindenhova. Tehát így, meg azt látom, hogy mosolyogsz. Igen, mert a kanyarbejárat akkor így elúszik fog neki. A hátulja egy picit. Itt mind a két kanyart így úgy vettem, hogy így lehet rendesen játszani, mert egy picit mozog a feneke. Szerintem meg tudtok rá alkudni, ha úgy érzed. 120 ér. Óriási. Ugye lehet ez lesz a céges autó, hogy ilyen lesz majd. Figyelj. Mindent kibírtad. A cappuccinótól lemaradva 1 másodperc. Ugye van benne ez a furcsa berregő hang, ahogy gyorsan mész, nincs. Az elmúlik. Tehát, hogy csak... Hát azt gyorsan kell menni? Igen, nem szeret lassan menni. Ugye ez szerintem ugye annó nagyon sikeres autó volt. Egyrészt azért is lehetett, mert ugye akkoriban egy nyugati autó az de másrészt ugye a magyar utakra azért szinte tökéletes volt. Igen. Hiszen nem kemény a rugózása, mint a régi japánoknak, kicsit lágyabb, tehát így tényleg mindenen átmehetsz. Miközben ugye
tök jó mérete van, mivel nagyon kicsi a tömege, a fogyasztása és kicsi, viszont cserébe ezzel a motorral is jól megy. Tehát szerintem és ugye megbízható, tehát hogy tényleg annó a Suzuki nem abból gazdagodott meg ennek ezeknek a szervizelésében. Nem a szervizéből, igen. És tényleg a örök életre gyártották. És van rajt is, neked is, meg most nézem, Csabinál is van egész kis Nekem- megmozdít, Nekem egy kicsit a vérszegény lett, de az én körömben van még bőven. Nagyon-nagyon menő kocsik. Pont azt beszélgettük, hogy ilyen első autónak manapság fiataloknak milyen menő lehet. Egy dolgot cserélnék ki benne, jobb ülést, mert egy csomó energiám azzal ment el, hogy Oldaltartás? csúszkáltam. Aha. Tehát, hogy sokkal gyorsabban lehet menni a kocsival, mint amilyen oldaltartást az ülés. Aha. Ugye ezt nekem nem kell magyaráznod, mert Igen. nálam ezért cseréltél ülést. Igen. Egy ilyen Suzuki-ból nagyon komolyat lehetne építeni. Van belőle automata, csak szólok. Ha valamit akarsz építeni, Érte? nyitott vagyok. Belerakni valami kicsit. Ugye ebből volt 1.3-as 100 lovas, 101 Igen. lovas a GT. Igen. Az milyen kis komoly autó lehet. És azt még Hú, egy ha kicsit. valakinek van olyan hozomál, Tessék, János GT-t szeretne. GT-t, igen. Azzal mennétek egy kört. Jó kis háromajtós volt, azt hiszem. Igen. Meg a izé volt még jó, ugye a Charade-ból szintén a 1 literes GT-T. turbó. Igen. Na, azt is hozhattok. Igen, minden ilyet szeretünk, ilyen régi. Hát mert látszik, hogy azokkal mekkora Az, élmény hogy volt. a súly, az, Igen. hogy nulla a súly. Hát ugye tudjuk, hogy a Vitara is ezért ment marha jót. És egyenesben nagyjából nem történik semmi, de mégis tök jó az egy. Időmérés első kör 57,028. Még ez is gyorsabb lenne. 57,28 ezred. Teljes idő 1 perc 47,275 ezred. 1 perc 47,275-ös. A második körötök tök egyforma volt, mert megvan Igen. a 3/10. Aha. Akkor ő se váltott harmadikat. Igen. Hú. Leállt és közben szétkapcsolták középen a kipufogó rendszert. Jobbra számítottam. Igen? Na, Nem volt elég bár. 3/10 kaptál az első körön, de még ez is jobb lett volna egy picivel, mint a csövezet. Aha. Viszont megmarad a különbség a két körön, tehát hogy a második körötök én már nem egyforma volt. kapcsoltam hármast. Én Na, ez a baj. hanem hagytam szabályoztattál. kettőbe, de ott már nem gyorsul, Nem csak gyorsul. úgy nem szabályoz. Nem? Nem, csak úgy, Ezekben nincs úgy szerintem, megáll. ez a világ végéig Ennyi, elforogna. kész. Nem forog tovább. Úgy Ja. szépen lassan megy fölfele, aztán úgy. Annó azt nem tudom, meséltem, az első nyugati autónk az egy Corolla volt, még az a szögletes, ugye az a 8-as, E8-as. Igen. És abban 1.3 szívó volt, és az volt az, hogy a fater, mikor néha úgy gyorsan vezetett, ideges volt, és kettesbe így már egyszer kiszámoltam, hogy kaptam ilyen fokozat elárosztási diagramot, mert ezekben nem volt még fordulatszám, és 9000-et forgattam ott, semmi baj. Nem, próbáltam kettesbe maradni, meg nekem már nem mozgott úgy a hátulja. Na látod? Oh, elmelegítette? Lehet. Látod? És De milyen az élmény? egyébként nagyon jó pofa, kicsit a féltengelynek van hangja, ugye a csuklónak, az aggódtam egy picit miatta, de nem lett rosszabb, úgyhogy jó volt. Ugye, stabilan De nem ugyanúgy egyébként. kell venni, mint a Raptorral? Hogy Bárhogy, igen. Szembe, mindennel. Bárhogy is kibírja, úgyhogy figyelj, szerintem a maga nemébe ez jó autó volt annó, és még mindig tényleg ebbe a kategóriába nehéz valószínűleg strapabíróbbat találni. Főleg ennyiért. Ugorjunk is át akkor a másik játékszerünkre, ami egy Punto HGT lesz. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Támogatunk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Na, Punto HGT. Punto HGT. Csabi, te tudod a motort, mert hogy barketta is volt, vagy? Igen, hát nem azért, de igen. Tehát ugye ez volt a barkettában, ez az 1.8-as szívó, 131 lóerős, ami a maga nemébe akkortájt egy egész jó teljesítménynek számított.
úgyhogy 6 fokozatú kéziváltó, amiben annó a Punto azért különleges volt, mert ebbe a kategóriába akkor tehát nem nagyon kínált senki 6 fokozatú váltót, úgyhogy csúcsgép volt. A fiatalember, aki tulajdonolja, az egyetemista egyébként, és mellette kaját szállít ki, tehát hogy így futárkodik, és hát öcsémtől engedélyt kért, hogy a semi-slicket fölpakolhassa rá. Wow. Mert mondta, hogy az utcai Nankang az hát jobb ez egyen, úgyhogy így hozta nektek, nem Nankang, úgyhogy majd nyilván ezt is kell melegíteni. János, van-e kötődésed? Mert egyébként azért használtunk már itt HGT-t, majd rá is keresek addig. Hát ugye ez már az a korosztály, hogy amikor ugye elkezdtük el nagyon rég a pályafutásunkat autós újságíróként, akkor ugye én éneket teszteltem, és akkor már nem ma kezdtétek. Kedvencem az a Sporting volt belőle, ugye az a... Igen. Az kismotoros volt, az 1-2, de valami 86 ló, de az is már 6 fokozatú. Jó nézett ki, úgy lehetett haladni, azt arra emlékszem. Tehát HGT-t pont nem vezettem annó, pedig volt ezt autó, de valamiért nem volt nálam. Egyébként nekem, mikor friss jogsim volt, de még nem volt saját autóm, akkor bátyáméknak pont ilyen Puntóik voltak. Ja, mondtad, az hogy 2, nem? 2 egyforma, de az 1-2 60 lóerős. Igen. Azokkal voltak kalandok. Mondjuk ki. Voltak kalandok. De az 60 lóerővel is jó ment. Szóval ilyen erősben még nem vezettem, de azt tudom, hogy annó tetszett. Tehát ez se egy túl nehéz autó, és annó azzal az 1-2-ös motorral, meg a 6 fokozatú váltóval tök jól lehetett vele menni. Tehát ez biztos azért más. Bár a nagy motorral gondolom kicsit tovább nehezebb. Hát egy cserébe van semi-slick, játszátok le, hogy ki kezd, és akkor aki kezd, az jó melegítse meg elő-hátul. Tehát ugyanaz. Akkor most megyek én. Menjél. Van rajtszámod is. Fú, és alfa kormánya van. Felfújta. Azt csak én messziről hallom, de fel. Figyelj, húz. Ez halad egyenesbe. Igen? Aha. Szerintem is mentünk HGT-vel. Igen, egy feketével. Szerintem jót is mentünk vele. Úgyhogy úgy nézegest. Tájékoztass, hogy mi történik. Halad. Egy sárga autó megy ott hátul. Na hát azért egyenesben már nem annyira, de... Egyenesben megzavarta a fény? Meg. Na, figyelj, a sikánon tök jól átjön. A 42-nél jársz? Az baj. Mozog ennek is a hátulja egy picit. Figyelj, jó helyről lehetett kigyorsítani, nagyon. Hát az, hogy fog az a gumi. Ez nagyon gyors. Azért a semi-slick az megsegíti a sorsát, meg az életét. De ezek szerint, ha van hozzá, akkor ezt használják tényleg ilyen slalom versenyekre, vagy minden. Még hozzá nem is kicsit, igen. Láttam múltkor filmet. Egyébként egyenes. És jó forog, igen, meg szépen hallani, hogy jön. Na. Figyelj, ez jó lesz. Időmérés első kör 53,8 ezred. Teljes idő 1 perc 40,987-es. 1 perc 40,987. Két körön pont az 1-2-es ponton mögött van. Na, lett neki illata. Egy kicsit. Csak. Igen, fél. Ez teljesen Nagyon fickós. élvezetesen mentél, kanyarolva minden, 53-800, ami azt jelenti, hogy csak 9 tizeddel van a kompetíción mögött, ami szerintem egy nagyon dicséretes dolog. A Fiat Punto 1.2 az 53.6 és két körön is pont mögötte van, de én azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó kis idő. Szerintem teljesen jó volt. Folyamatosan ugye még azért melegszik a gumi, és akkor jön a tapadás, az eleje azért lehetne jobb, de
meglepően jól megy az autó, úgyhogy épp néztem, na, egész fickós. Figyeljetek, fél tizedre van például 182 lovas Focus 1.6 turbótól. Hát vagy a Clio GT 1.2 turbótól is. Igen. Ami azért egy modern autó, igen. és erős autó. Meg hát megveri a 135 lovas Zoe-t. Szóval... Na menjél. De azon nem volt semi-slick. Azon nem volt semi-slick, de akkor is. Teljesen gyors, nem tudom milyen kaját szállít vele, de oda tud érni. Ja tényleg, innen üzenem, hogy csak hozzánk hozhatok innentől kaját, de érjen oda időbe. Ha ilyen tempót tud a kocsi, akkor jöjjön meg. De várj, alfa kormány van benne. Alfa kormány, hát az tuning. Szerintem az első guminyomás az nincs a toppon. Úgyhogy azért az eleje az... De nagyon, azt néztem például az első körben, mikor rágyorsított, egy kanyar közepétől tudtál nagyon szépen kigyorsítani. Igen. Úgyhogy azért tetszett. Teljesen meglepően jó volt. Tetszett a kör. Egyenesbe láttuk picit lassabbnak, de aztán az sem vészes. De azért megy. Az a jó, hogy ugye, hogy 6 fokozatú, rövidebbek a fokozatok, tehát olyan kicsit fickósabban leforog. Meg hát azért 131 lóerő jó ebbe az autóba, és azért van kilométer bőven, de nem érződik gyengének. Aha. Szóval ezek a fajta 131 lóerők, amikor még nem a részecske szűrő, meg minden nagyon ütötte, ezek még fickósabbnak számítottak, mint ma egy... Hát meg más volt a súly, tehát ma a biztonság miatt ugye hiába teszel 130 lovat, az 200 kW több. Meg tudod, hogy nem olyan a gázreakciója manapság egy szívó benzinesnek egyszerűen, sajnos. Bár nem is nagyon van olyan, de... Ja, hát az már elmúlt, igen. És nézd meg, jól mozog, azt kell mondanom. És mondom, a kigyorsításokon nagyon kis, ahogy mondtad, fickós. Elmeri a kereket. Hát itt mikor jobbra ráfordultam és úgy belibben a hátulja, akkor vissza kellett kicsit nyitnom, mert olyan nem volt olyan jó érzés. Belibben. Úgyhogy belül is érzed, hogy 3 keréken megy az autó, úgy megemeli a hátulját. Nagyon vicces. Úgyhogy azért örülök, hogy annól a bátyáméknak nem ilyen HGT volt, csak 1-2. Mert ezzel még több bajt csináltál volna? Baj abból se lett soha, hál' Istennek, úgyhogy mindent megúsztunk. Meg nem volt semmi nagy őrültködés, de nyilván egy 60 lóerőse azért nem bohóckodsz annyira, mint egy 130 lóerőssel. Úgyhogy... Hát igen, azért János is sietősre vette. Nem kispályázik Jánosunk. Na, meghallgatjuk, mit sikerült. 53,192 ezred. 53,192 ezred. A teljes kör 1 perc 39,614-es ezred. 1 perc 39,614-es ezred. Azért Golf 8 1.5 TSI. Hoppá. 4/10. Na, akkor elég sokat, akkor bemelegettek a gumik. Be. 6/10-del jobb egy Figyelj, külön. egybe a Swift Sport mögött. Hát megnézd meg, hogy a kompetíción a 903, ez meg 192, tehát 3/10. 3/10. Na. Bemelegettek a gumik, ja, egy 6/10-et tudtál gyorsulni egy körön, és így 3/10-re van a kompetíció mögött, de hát ilyen Swift Sport, meg ilyenek vannak már csak előtte. Konkrétan pont ezekre a SUV időkre, tudjátok, az 53-4, az összes SUV elé került. Ez egy nagyon jó idő. Épp nézzük, Golf 8 1.5 TSI. Golf 8 1.5 TSI egy körön ugyanabban a 10-ben, 2 körön meg 3/10-del gyorsabb, mint egy Golf 8. Hát az hasonló teljesítmény egyébként. Igen. Hát alapvetően tök jó motorja van, szerintem. Az elején kicsit túl óvatos voltam, tehát ebben még lenne szerintem. Csak ott még ugye nem számítottam, hogy ennyire fog tapadni. Még nagyon rossz ide szerintem a fokozatelosztása. Minden kanyarnak a legvége, a 2-es, és akkor pont a kanyarba kell például 3-as rakni. Úgyhogy alapvetően nem ide való. A fék az tök jó. A futómű szerintem úgy lehetne jobb. Az kicsit már ilyen light, tehát a kord megette szerintem. Semi-slick nagyon sokat segít neki? Így szerintem nem annyit, mert hogy kicsit néha azt érzem, hogy gyűri maga alá. Hát főleg szerintem az elejében azért igen. A nyomást is kéne. Igen, úgyhogy most valamennyit segít, de szerintem az lehetne jobb.
Tehát, hogy igazániból akkor ez a remek eredmény az inkább a súlynak, meg a fickós motornak köszönhető. Szerintem igen, alapvetően igen. A motorja az teljesen zseniális, tehát ahogy még elkap ilyen 5000-től is megy, mint a bolondóra. Tök jó. Urak, köszönöm szépen, remek volt. Nektek pedig azt ajánlom, hogy aki még szeretne versenyezni a Futár címért, bőven van lehetőség, ajánljátok fel a jobbnál jobb futárautókat. Köszönjük, hogy itt voltatok velünk, keressetek bennünket Instán, Facebookon és YouTube-on, jövő héten találkozunk, sziasztok! A Futár Suzuki-be ugye motort cseréltek. János, hogyan sikerült a telemetria? Én azt látom, hogy szinte minden kanyarban az első körben Csabi jobban beesik sebességekkel, és igen, nagy különbségeket látok, tehát ilyen 5-6 km/h kanyarban lévő sebességkülönbségeket. Ha beesik, ott arra gondolsz, hogy alacsonyabb sebessége? Arra. A minimális sebessége a kanyarban. Igen, ő visszalassult, nem tudom, hogy mi okozhatta ez, de igen, nekem sokkal inkább megmaradt a magasabb minimum sebesség. Érdekes módon a hosszú egyenesre a ráfordítás az itt addigra egyenesítjük ki, tehát ott mintha majdnem ugyanúgy sikerülne, majd az egyenesbe történt valami, szinte lehet, hogy felváltottam. Valószínűleg te beleváltasz, és ezért Csabinál lesz a magasabb. magasabb. Igen, rajtnál is én sokkal hamarabb váltottam egyet. És Csabinál van a maximális sebességünk, ami mennyi lesz? 92-26. 92-26, hát erősnek nem tűnik. Majd a sikánban Csabi ugyanúgy sokkal jobban elengedi a sebességet. Sokkal drasztikusabban lassított, ha nézed, hogy jön le a görbe. Igen. Tehát, hogy sokkal inkább lassított, mint én. Igen, nekem az furcsa, ha megnézed, 6 km/h bátrabban mentem át. Annyival több sebességet tudsz átmenteni a sikánban. Igen, de ez is csak az elején, mert utána, hogy az kiegyenlítődik azért. De érdekes, lendületesebben mentem befele. És a G-erők, ami ugye a gyorsulás és fékezés, az meg folyamatosan alapvetően a tiéd, az szinte mindenhol egy picit erősebb. Igen, de szerintem azért itt egyik se egy kiugró adat, tehát ezek a 0,345 G-k nem egy olyan őrült adatok. Nem egy lóerőháború volt a kocsi, ez biztos. Ezt tudjuk. Az oldalgyorsulás, ezt azért érdemes megnézni, ez majdnem egy G itt van egyik irányba. Ugye jó gumi volt rajta alapvetően. Igen, aztán itt több mint egy G is volt, tehát hogy azt szerintem azért nem rossz, főleg egy futárautótól. Jó, és akkor menjünk át a második körre. Na nézzük az elejét, a belépési sebességet, mert az nagyon érdekes, hogy ott alapvetően Csabi... Ott is valami váltási próba. Igen, mert Csabi sokkal nagyobb tempót visz át az első kanyaron, a fehér aszfalton gyakorlatilag, mint tudjuk. És akkor utána ez gyakorlatilag az első kanyar, ott ugye én megyek bátrabban, ahogy szoktam, mert én vagyok felül, és utána gyakorlatilag kiegyenlítődik. És tök érdekes, hogy megint ugyanaz van a hosszú egyenesben, mint az előző körben, hogy te valamiért sebességet vesztesz az egyenesnek a kétharmadánál. Igen, és ráadásul ezt valószínűleg nem tudtam ezzel az autóval váltani, mert ott egy elég sok métert megyek úgy, hogy én lassulok gyakorlatilag. Igen, volt probléma a váltással, arra emlékszem is. Igen, az azért... És a sebesség az gyakorlatilag majdnem ugyanaz, mint az előző körben, a maximális Csabinál most 92-11. Igen, de itt most már bátrabban is ment át. Tehát most már neki a jobb a görbéje. Az előző körben te 70 km/h mentél át, tehát a jobb az még mindig gyengébb a második körben a sikánon, mint... Itt valami történhetett, mert ez egy nagyon rossz, ez az egész sikán rész. És hát összességében is, ha megnézed, a második körön 1 másodperccel lassabb voltam. Igen. Mint a Csabi. Na hát lássuk a Punto HGT-nek a telemetriáját, amin ugye ne felejtsük el, hogy stick volt, úgyhogy kezdjük először szerintem az oldalgérőkkel, hogy látunk-e benne valami kimagaslót. De hát igazán a nem, az... A nem, 1G körüliek, tehát hogy erre nagyon gyorsan választ kapunk, hogy nem. Ez egy nem üzemmeleg slick volt rajta. Igen. Érdekes módon... Itt van valami kicsivel magasabb. Hát az is csak egy 1,111, igen. Tehát, hogy ez... Nem őrület. Viszont ennek a körnek a telemetriája sokkal kiegyenlítettebb köztetek, mint a Suzuki-val. Igen. Sokkal jobban bírjátok. Mi a maximális sebesség, ami gyakorlatilag nem eldönthető, hogy kinél van? Igen. Hát 104,08. 9. Nem, ott volt egy 1 is. 104,1. Igen, és a másiknak meg 103,7. Tehát 0,4 km/h különbséggel. Hát meg a lassulást, ha megnézed a féktávot, itt Csabi egy picit felengedi, de gyakorlatilag utána meg én engedem nagyon fel. Itt is egy picivel gyorsabban megyek befele a sikánba. Ami érdekes, hogy ugyanúgy csak a 70 km/h sikán átlépési sebesség van, amit tudtál a Suzuki-val is. Igen. Hát ugye ez is számít, hogy ha valami autó nagyon könnyű, akkor ugye azzal jóval bátrabban tudsz menni, hiába nem olyan jó gumi van rajta, nem kell akkor a tapadás rá.
De érdekes tényleg, hogy itt a sikánon végig azért egy 5 km/h-val gyorsabb vagyok. Viszont utána van egy olyan kanyar, ahol meg Csabi visszahozza közel 5 km/h, ugye az utolsó előtti kanyarban. Itt nagyon össze-vissza megyünk egymáshoz képest. Érdekes, ekkora különbségek az nem szoktak lenni szerintem. Miközben ugye a kör elején is volt, ahol szinte egyformát mentünk. Úgyhogy, és hát a gyorsulás, mert ugye azért mégis erősebb autó volt. Nézzük mondjuk a rajtnál. Megnéz egy 060-at. Azért ez nem egy kiugró adatok szerintem. Nem. 0,4-0,5-ös gyorsulású. Igen. Ott lesz. Mi a maximális sebesség a rajtnál? Azt megnézed nekem? Azt 75 egész. 75,5. Hát ott van egy 72 is, igen. Igen. És 1 km/h különbséggel te gyorsultál jobban föl. Hát igen, de hát ez hatalmas különbség. Nézzük a második kört. Úgyhogy hamarabb váltottam. Úgyhogy hamarabb váltottál, igen. Általában mindig én hamarabb váltok. Na hát itt azért van egy különbség. Na, most ugyanaz, amit a Suzuki-nál láttunk, annak az ellentetje van. Most a Csabi dobott túl sok sebességet a fehér aszfalton. Igen, és ugye az a furcsa, nekem így szokott kinézni, ugye én vagyok a pallogázas őrült, aki oda megy az első kanyarhoz, és az a furcsa tényleg, hogy itt meg Csabival történt valami, mert ez nem... 10 km/h kevesebben fordul, és te majdnem 109-110 km/h is mész. Átmegyek, igen. Igen, az nem olyan rossz. Majd utána az első kanyarban, illetve hát a sikán, amikor átmész az új fehér aszfalton, utána az első kanyarban Csabi megint csak jobban belassul. Igen. Erre szerintem itt ugye én lassulok csak később, ez más ütemben, mert utána ugye itt kell nézni, mikor újra ott már alig van különbség köztünk. Ami vicces, hogy a hosszú egyenes végén megint milliméter különbségek lesznek. Igen. 104,93 és 104,88. Tehát van egy 105,02, tehát egy 0,3. 0,3. Tehát igen, a fékezés megint nekem egy picit hamarabb van, de megint az elején meg gyorsabban megyek. És megint jobb tempót viszel át, sőt, most gyorsabb tempót viszel át, mint az előző körben, mert most 73-74-en mentél át a sikánon. Hát ahogy melegszik a slick, szerintem bátorodik az ember. Itt az utolsó kanyarban megint egy picit gyorsabb vagyok a bejáraton. Aztán a kijárat is jobb, mert hamarabb jön fel a görbe. És összességében azért a második körön sokat kapott időben a Csabi, idézőjelben sokat, mert fél másodperc fölötti a különbség. Igen. De itt is tényleg az, hogy itt se látunk kiugró oldalgyorsulási értéket, úgyhogy érdekes, hogy slick volt rajta, de... Igen, innen üzenjük a srácoknak, hogy nem kell a slick, jobb lett volna az utcai gumi, mert nem tudtuk kiautózni a slickből. Úgy emlékszem, Nankang volt a slick, tehát nem a legpowerebb verzió. Meg ugye sokszor ugye azt nem nézik az emberek, hogy én a Suzuki kupából tudom, hogy ott a slick ugye azért sokat fog is az autón, tehát egy slick gumis autó nem tud jól kigyorsítani. Tehát lehet, hogy a kanyartempód épp jó, de sokkal inkább nehézkesebben gyorsít ki. Nagyobbat lehet fékezni is vele, de egy csomó helyen elvesztesz vele. És itt is az látszik, hogy igazából oldalgyorsulás nem. És hát bár ugye ez volt az erősebb, de itt is 0,5-0,6 gék a gyorsulás, tehát hogy ez nem az a itt meg a egyenesben, ugye amikor már nagyobb a sebesség 0,2. Igen. Tehát ez egy lóerőháború volt. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.